A Pécsi Városüzemelési és Vagyonkezelő Részvénytársaság vállalkozási főosztálya foglalkozik egyebek között a közterületek hasznosításával, a forgalomkorlátozott övezetek ellenőrzésével, a vásárcsarnok és a vásártér működtetésével. Mai háttérműsorunkban egyebek mellett ezekkel a kérdésekkel foglalkozunk, de természetesen kíváncsiak vagyunk arra is, hogy ebben az esztendőben milyen fejlesztésekre van lehetőség, milyen rendezvények lesznek a vásárcsarnokban, valamint hogy a zónás parkolási rendszer beváltotta a hozzáfűzött reményeket. Jó estét kívánok mai háttérműsorunk nézőinek, és üdvözlöm vendégünket itt a stúdióban, Márfi Miklós, aki a PVVRT vállalkozási főosztályvezetője. Tulajdonképpen mire vállalkozik a főosztály, mi a feladata? Ahhoz, hogy ez egyértelmű legyen, elmondanám talán a főosztály szervezeti felépítését, tehát állunk egy szervezési és piacüzemelési osztályból, ezen felül egy parkolóüzemeltetési és köztelet hasznosítási osztályból, és egy TMK csoportból. A tevékenységeket, hogyha végignézzük, akkor tehát ebből az következik, hogy üzemeltetjük a vásárcsarnokot, a piacokat, a vásárteret, és a közterület hasznosításával foglalkozunk, valamint felügyeljük a parkolókat, a parkolási rendszert, és működtetjük a forgalomcsillapított övezeteket. Tehát nekünk az a feladatunk, hogy minél több bevételre tegyünk szert az észszerűség és az önkati rendelet által megszabott határok között. Minél több bevétel pedig ugye azt eredményezi, hogy a bevételt azt valamire el kell költeni, nekünk pedig az a dolgunk, a másik oldalon a PVVRT másik fő feladata, a város üzemeltetése. Tehát ez az eredmény, ami itt keletkezik, az ugye vissza lesz forgatva a másik oldalra. Van-e fontossági sorrend a feladatok között? Hát tulajdonképpen mindegyik feladat egyaránt fontos. Ami nagyon lényeges eleme ennek a tevékenységnek, hogy az ügyfelek ezrével találkozunk évente. Rengeteg a bérünk, rengeteg a lakossági kapcsolódási pontunk, tehát itt nem lehet különleges előnyöket élvezni egy-egy területnek, itt minden területet egyformán azonos felelősséggel kell kezelnünk. Mennyire értékeli eredményesnek az elmúlt esztendőt? Hál' Istennek az elmúlt esztendő nagyon sikeresen alakult, a meghatározott bevételeinket jóval túlteljesítettük, így aztán a másik oldalon a kiadások is a tervezeten felül a város javára fordítottak, és az ügyfelekkel való kapcsolódási pontunk, miután azt mondtam, hogy rengeteg, különösebb gondjaink nem voltak, talán a parkolási rendszer bevezetése okozott némi izgalmat az elején, de a lakosság ezt is fegyelmezetten tudomásul vette. Mi mégis ez a feladat, amire így utólag a legbüszkébbek? Nagy feladat volt és kívás számunkra ugye a PVVRT átalakulása ugye megtörtént 2 évvel ezelőtt, illetve megalakulása, akkor fúzionált a mi piac és vásárigazgatóságunk is az új részvénytársaságba. Az átállás az egy nagy feladat volt, ez a tavalyi esztendő volt az első olyan év, amikor teljes évet töltöttünk ebbe a rendszerbe. A kollektíva összekovácsolódott, a feladatok az irányvonal kialakultak, mindenki tudja a dolgát, ráadásul egy helyre is költöztünk, ami szintén nagyon jót tett a kollektíva összhangjának, és nem beszélve arról, hogy az ügyfelek kiszolgálása is kulturáltak körülmények között történik, mint eddig. Úgyhogy ezek a legnagyobb sikerek, meg hát az, hogy a bevételeink azok úgy alakultak, ahogyan nem is számítottuk. Beszéljünk egy kicsit bővebben a közterület hasznosításról. Rövid idejű közterület használatok kérésekor valóban gyorsította az eljárás. Igen, ez a rendszer is tavaly lett bevezetve. Egy bizonyos értékhatárig az ügyintéző saját hatáskörben intézi az ügyet. Tehát ez azt jelenti, hogy az ügyfél nem lesz mozgatva kétszer-háromszor, tehát nem lesz kétszer-háromszor behívva az ügyfélszolgálati irodába, hanem bejön az igényét, elmondja, elkészíti az ügyintézőnk a szerződését, a másik oldalon bemegy a pénztárba az ügyfél, a kezébe kapja a köztelet használati engedélyt, és az ügy el van intézve. Ezzel rugalmas, gyors és praktikus megoldást találtunk. Nagyon örülnek az ügyfelek is ennek, hogy
hogy ez így alakult, mert ugye eddig levelezgettünk szerződéseket, aláírás, ez mind idő-idő, és most pedig egy 5 perces munkával ez megoldható. Milyen gyakran ellenőrzik a belváros forgalomcsillapított övezeteit? Rendszeres az ellenőrzés. Reggeltől estig kint van a kollégáim, 6 ellenőr végzi a dolgát a területen. A forgalomcsillapított övezet és a parkolási rendszer szinkronban kell, hogy működjön. Amikor a forgalom, tehát a zónás parkolási rendszer bevezetése került, akkor ott is volt egy türelmi idő, ugye az üzemeltető cég nem büntetett azonnal, hanem volt egy kivárás, mi is ezt tettük, sőt mi a forgalomcsillapított övezet vonalán egy 1,5 éves türelmi időt adtunk a lakosságnak, hogy megszokják ezt a rendszert. Udvarias figyelemfelhívó leveleket, kis papírokat tettünk a szélvédőre, amivel tudattuk, hogy ez a rendszer így működik. 1,5 év után azonban beerősítettük az ellenőrzést, és azóta technikai felszereltségünk, digitális fényképezőgépekkel rendelkezve, számítógépes adatszolgáltatási rendszerben jegyezzük az adatokat, illetve tartjuk nyilván a szabálytalankodókat, és bizony a büntetések is megszaporodtak ezáltal. De mondhatom azt, hogy ebben a dologban is fegyelmezett a lakosság, mert a büntetések befizetése az egész jó százalékban működik. Egyébként sok a szabályszegő? Sok a szabálytalankodó, talán ennek az a legfőbb oka, hogy nem nézik a keresztáblákat, és főleg, ha a vidékről jönnek lakosok, az autóikkal, azok ugye ezeken átsiklanak, és a belvárosban nem nézik, hogy ez a terület, ez ilyen-olyan övezetés, hát ők ezt nem tudják, pedig hát egyértelműen a keresztábla, illetve a kitáblázás erre utal, de hát figyelmetlenségből előfordulhat. Illetve gondot okoznak a próbálkozók, gondot okoznak a megpróbálkozók, azok vannak, akik talán megúszszák, úgy védik az ellenőrzést, de az ellenőrzők azért ott vannak mindenhol, úgyhogy hál' Istennek ilyen jellegű probléma nincs. Mint ahogy ön is említette, igen nagy port kavart annak idején a zónás parkolási rendszer bevezetése. Hogy tűnik, mennyire szoktunk ehhez hozzá? Igen, ez a tavalyi esztendő volt a teljes próbaév, úgymond próbaév, ez nekünk is egy tanuló év volt, és az üzemeltető kerident Kft.-nek is. Hát összehangolt információs rendszerrel próbáltuk a lakossági észrevételeket összegezni, illetve értékelni. Voltak az elején gondok, óra elhelyezéssel kapcsolatban ilyen esztétikum, hogy miért itt van, miért ott van, miért a kapu előtt, miért az ablak alatt. Ezeket többnyire mindent megvizsgálva át is helyeztük azokra a helyekre, ahol aztán a lakosság megelégedésére szolgált a hely. A másik fő problémakör az óráknak, illetve az automatáknak a műszaki problémája, a pénz érzékelés, a visszaadás és egyebek, amiket aztán most már a Kerident cég rugalmasan és szakszerűen megoldott a szervizhálózatával. A mostanában előforduló leggyakoribb probléma az, hogy olyan érméket dobálnak be a gépbe, amilyen odavaló beszorul, és akkor a gép ugye leáll. De az információs rendszer olyan, hogy a gép azonnal érzékel a központban a hibát, és akkor a szervizszolgáltató 10 percen belül ki tud menni a helyszínre és megoldja. Maradjunk még egy kicsit a parkolásnál. Télen elég nagy problémát okozott az, hogy a parkolókban senki nem takarította el a havat. Kinek lett volna ez a feladata? Hát ez egyértelműen a PVVRT feladata. Hát a hó is rendkívüli tömegben érkezett. A felkészültség nyilván elsősorban nem a részünkről történtek az alapvető problémák, hanem annak a cégnek a feladatát képezte a hóeltakarítás, akit mi megbíztunk. Hát igen, ilyen előfordult, hogy az első nap a 6G-ből 3 elromlott, ezekre aztán mi azonnal reagáltunk, de a parkoló ez változatlanul nem volt normálisan és szakszerűen letakarítva, ezért ebben az esztendőben ez különleges feladat, külön feladatként kapta a főosztály, hogy ez a mi dolgunk lesz a jövőben. De nem csak ez, hanem a parkolóknak a tisztántartása, a takarítása is. Mivel hogy a szolgáltatásért, a parkolásért pénzt kérünk, akkor nyilván ez az elvárás, hogy akkor ott lehessen parkolni, és az tiszta legyen, kultúrát legyen.
Úgyhogy erre az idei évben rendkívül nagy gondot fogunk fordítani. Erre a pénzt is megkaptuk, úgyhogy... Itt milyen összegről beszélhetünk? Hát itt magáról a parkolási rendszernek a tisztántartására 20 millió forintot fordítunk csak a parkolásra, illetve a parkoló javításra erre az évben plusz 7 millió forintot terveztünk, tehát ezeket maradéktalan el is fogjuk költeni. Nyilván, hogyha több lenne, még jobb lenne, de ennyi van, ebből kell olyan szervezési megoldásokkal rendet tartani a területen, ami a köz megelégedésére fog szolgálni. A vásárcsarnok folyamatosan korszerűsödik. Idén milyen újdonságokra számíthatunk? Igen, tavaly megkezdtük a belső átalakítását egy álmennyezettel, egy világítás korszerűsítéssel, illetve egy kamerás megfigyelőrendszerrel, ami idén folytatódik további belső szépítéssel. Most a déli és keleti oldalon lévő pavilonsorok kapnak egy új arcot, amivel szintén melegébb, bensőségesebbé tesszük egy kicsit otthonosabb ezt az egyébként elég rideg és nem szép stílusban megépült csarnokot. Haladnunk kell a korral nekünk is, mert körbeépítenek bennünket a szebbnél szebb bevásárló központok, és ha ebben mi nem lépnénk, akkor ugye lemaradnánk. Tehát mi be akarjuk erőzni az ECI-t még ebben. Ugye a mellettünk lévő bevásárló központot azzal, hogy talán előbb kész leszünk ezekkel a belső átalakításokkal, és ezzel meg tudjuk tartani a vásárló erőt. A vásárcsarnok több rendezvénynek is ad helyet. Nemrégiben volt egy baba-mama bőrze, vagy éppen a hétvégén a húsvéti kézműves vásán. Mi lesz a következő? Igen, ez a babaruha bőrze, ez a tavaly évben lett bevezetve. Két alkalommal volt ez meg lebonyolítva. Idén negyed éven lesz ez megrendezve. Hát a szokásos kézműves húsvéti és karácsonyi kirakodó vásár, ez megint meg lesz tartva, és tervezünk újdonságként egy olyan régiség vásárt, ami mondjuk nem az ilyen monumentális alkotások, bútorok és komódok jelenteni, hanem az értékesebb, kisebb alkotásokat, esetleg porcelán és egyéb festményekre gondoltunk. Megpróbáljuk. Ez a csarnokban lesz, a buzatéri piacon pedig a kisállatbőrzét havi rendszerességgel kívánjuk megrendezni, nem mi, hanem az a szövetség. Erre adtunk nekik helyet, és csak mondanám, hogy ilyen nem a reklám helye, de hogy a buzatéri piac kicsit fellendüljön, lendületet kapjon, ez talán ez arra alkalmas lesz. A vásártéren milyen újítások lesznek még, illetve egyáltalán mennyi idő kell ahhoz, hogy ezek elkészüljenek? A vásártéren most egy ilyen nagyon fontos feladat foglalkoztat bennünket, a vásártér területi átrendezése, különféle forgalmi rendek bevezetése az eddigekhez képest. Ez most már harmadik hete folyik. Az indokolt ezt az átrendezést, mert a lakossági autópiac területi igénye csökkent. Visszaesett ez a lakossági igény, mégpedig gondolom azért egyrészt, mert a kereti autó tömeg kicserélődött már, illetve a különféle autó szalonok olyan csereakciókban próbálják az autóikat eladni, hogy oda viszik a régi autót, tehát azok már nem kerülnek piacra. Így aztán mindegy fele a területnek fölöslegesé vált, ezt a PVRT eladta, és mi akkor a nagy parkoló helyének egy részén rendezzük meg ezt a lakossági autópiacot, tehát oda került át. Az állatvásár is területe is csökkent, szintén az állatok felhozatalának a csökkenése miatt, ami most már egy 8-10 éves folyamat. Tehát a területek ilyen átrendezése az összességében a parkolási felületet nem csökkentette, de ha az igények úgy alakulnak, akkor még tudjuk bővíteni is, mert van a Megyeri út, ha Kertváros felé megyünk, a jobb oldalán szemben a Mázsaházzal egy pótparkolónk, amit még tovább tudunk bővíteni, tehát ilyen gondunk nem lesz, hogy nem tudunk elhelyezni autókat. Végezetül arra lennék kíváncsi, hogy milyen évet remél a vállalkozási főosztály? Nehéz lesz ez az év, minden év nehéznek indul, de úgy gondolom, hogy a kollektíva van olyan ütőképes és állóképes, hogy ezt a feladatsort, amit mi megkaptunk úgy a számokban, mint tevékenységben ezt teljesíteni tudjuk, úgyhogy ezen leszünk, és abban bízunk, hogy a lakosság nagyobb megelégedésére fogjuk végezni munkánkat. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat, és hogy válaszolt a kérdéseinkre. Nézőinknek pedig a figyelmet köszönjük, viszontlátásra!